Ide dob le, nem? Azzal nagyon ügyes vagy. Kérd meg a viccát, hogy hozza vissza a labdát. A kutyaterápiában rejlő lehetőségekkel, illetve magával a kutyaterápia módszerével ismerkedhettek meg azok az érdeklődők, akik tegnap délelőtt ellátogattak a Tusculanumi tagóvodába. Mint azt az intézmény vezetője elmondta, habár a kutyás terápiát elsősorban autista vagy egyéb hátrányossággal küzdő gyermekek fejlesztésére alkalmazzák, véleménye szerint az egészséges gyermekek számára is hasznos lehet. Óvodánkban már több éve ellátjuk integrálás keretén belül az autista gyermekeket és az enyhén értelmi fogyatékos gyerekeket. Köztudott, hogy velük nagyon nehéz a kommunikáció bármilyen formáját megtalálni, fölvenni, és ezért kerestünk olyan lehetőséget, ami ezt megkönnyíti, és hát több terápiában használnak állatokat, és a kutya nagyon közel áll a gyerekekhez, így találtunk rá erre a terápiás lehetőségre, amire pályázni is próbáltunk, egyelőre még a szülők támogatásával jön létre az óvodába, de mindenféle pályázati lehetőséggel élni próbálunk, hogy ez folyamatosan működjön az óvodába. Heti egy alkalommal jön ez a kutyus, és nagyon szépen halad a gyerekeknek. Sok mindent megtanít, amit mi felnőttek nem tudunk. Húszik a Timi. Az evolúció során a kutyák alkalmazkodtak az emberhez, és szociális viselkedési formákat vettek fel. A kutyák képesek például a testbeszéd megértésére, így pedig olyan gyermekekkel is képesek kommunikálni, akik nem beszélnek. Főként ezen tulajdonságai miatt veszik igénybe a kutya segítségét olyan esetekben is, amikor más fejlesztési módszerek eredménytelennek bizonyulnak. A kutya megtanítja őket olyan mozgásokra, amit ők maguktól például nem akarnak, vagy nem mernek megcsinálni. Például a kutya kedvéért, mert az a jutalom, hogy utána a kutyával játszhatnak, vagy labdázhatnak, ezért képesek arra, hogy például átbújjanak egy alagúton, végigmenjenek egy vonalon, ami a mozgásukat fejleszti, ami nagyon fontos. Például az autista gyerekek nem beszélnek, holott sok mindent tudnának mondani, na most a kutya kedvéért bizonyos szavakat már mondanak, tehát kérnek tőle, adnak nekik, és több minden ismeretet így a kutyán keresztül el tudnak sajátítani. Nagyon-nagyon lassú ütembe hozzáteszem, te ezek apró, nagyon pici lépések. Emellett a szakemberek elmondása szerint a kutyás terápiában résztvevő gyermekek önbizalma és komfort érzete is jelentősen megnő, és egyúttal a magatartási problémáik is visszaszorulnak. Az, hogy megtalálta, ügyesek vagytok.